Szia Bogota, ahol sikerült azonnal egy drámába csöppennünk. Busz elütötte a biciklist, vagy a motrost, nem tudom, hogy bicikli vagy motor ez. Itt van a rendőr, szerencsére, hogy nem tudom, hogy a buszos miért nem száll ki, vagy mit csinál. Szerencsétlennek szerintem biztos nincs is más. Jó, hogy nem halt meg, vagy valami. Elindul a motorral, annak ellenére, hogy a kereke összetört, összenyomódott, de mindjárt elüti egy másik autó. Majd mindjárt elüti valami más. Nem tud menni, mert be van szorulva neki a kereke szerintem. És nem tudja letolni sem. Igen, az elferdült neki. Aha, szegény. Talán át fog tudni menni. Az első csapágyak, kifolyt neki minden. Láttam. Na ez az igazi dráma, mert szegénynek biztos nincs másik. Úgy tud menni, hogy felemeli az elejét egy picit. Negyedbe keveredtünk, ahova nem jön egy Uber sem, úgyhogy megpróbáljuk gyalog megközelíteni a hotelt, ami 25 perc. Elindultunk gyalog, aztán végül mégis elfogadta valaki a hívást. Volt a helynek korábban egy neve, az El Bronx, ami elég árulkodó. A kormány lebontotta, és próbál ellene tenni, de nem nagyon tud. És ezt alá is tudjuk támasztani, hogy nem nagyon tud, mert a park tele volt. Csak már nem akartunk a busszal tovább menni, leszálltunk róla, mert nagyon eltávolodott volna a mi úti célunktól. Mindjárt megérkezünk. Oké. Megérkeztünk az óvárosba, szerencsésen, és rögtön hatalmas gépfegyveres rendőrök, nagy gumibotokkal voltak itt a sarkon, és csak úgy engedtek ide be, hogy kérdezték, hogy hova megyünk, hát hogy mi csak a hotelba. Mert ugye itt van az opera is, és ugye akinek van jegye, az jöhetett csak be. Itt le van zárva. Tehát itt van az opera, és az utca két oldala le van zárva. Tehát nem lehet ide bejönni. És itt van a hotelunk, a Hotel della Opera. Itt. Tehát ez a legjobb helyünk itt, és legdrágább is. Én most már szinte csak marhát veszem. Arra a területre, ahol van a hotelunk, nappal sem lehet bejönni, nem csak este. Mind a két oldalán kordonnal el van választva, és ahogy látjátok, most két rendőrbácsi be is lépett. De vannak itt őrök is, tehát normál őr is van. Egy pár be akart lépni, amikor mi kijöttünk, és az őr nem engedte be őket, mivel
nem volt foglalásuk és konkrét olyan meghatározható céljuk, hogy miért akarnak oda bemenni. Így el lettek utasítva. Most kezd éledezni a város. Este kijöttünk, és igen, azok. Este kijöttünk, és 9-kor itt már vége volt mindennek, és csak és kizárólag arra tudok gondolni, hogy a bűnözés megelőzése miatt kell mindennek korán bezárni. Azt hittem, hogy mi? Itt van valami kokain, marihuána, mindent mond. És mindenre is jó. Mindenre gyógyír. Este rettentően nagy kosz volt itt, és csak hajléktalanokat láttunk, és csöveseket. De szemmel láthatóan kitakarítottak reggelre. Ez a Plaza de Bolívar, rendőrökkel tűzdelve, de számomra semmi érdekes. Itt sakkoznak az utcán. Az a hely, ahol sakkoznak, azt Integration. Azt én imádom. Mert arra fekteti a hangsúlyt, hogy az embereket közel hozzá egymáshoz. Betévedtünk egy nagyon-nagyon régi templomba, és ez igazán gyönyörű. Ezt meg kell, hogy mutassam. Fadíszítésekkel. Nagyon gazdag faragásokkal van díszítve. És már minden fel van díszítve a lilával, mert közeleg a húsvét, és az a bűnbánó szín. Itt vannak a gagyi adidasok, és ott van a rendes Adidas bolt a háta mögött. Thank you. Kolumbia híres a graffitieiről, ami itt egyáltalán nem tilos, sőt, művészi, egészen művészi graffitiket láthatunk mindenhol. És itt ül az eladó. Átjöttünk egy kereszteződésen, és itt már egész más a hangulat. Itt szegényedik tehát a kínálatban lehet látni mindent használt, ami ki van pakolva. Nem láttunk támadást, és minket sem próbáltak eddig megtámadni, de a készültség az nagy. Itt van egy sima bolt, és fegyverrel, késsel nem lehet bemenni. Ebből gondolom, hogy akkor azzal járhatnak itt az emberek. Láttunk egy nagy macsétás fiatal fiút. Bicikliből szerkesztett motorok. Szép templomba keveredtünk megint. Rettentően nagy hívők itt az emberek. Ez gyönyörű. Arany az egész. Most vettük észre, hogy itt egykor volt villamos. Igen, mert itt mennek a sinek. Igen. Sétáló utca lett belőle, és hát nem tudom, hogy miért szüntették meg. De a buszhálózat az kimagasló, tehát tényleg. Bejöttünk egy boltba, és már is kokateát nyomtak a... Ez
kezembe. Adom a Tibornak. Elindultunk a buszhoz, és azzal fogunk kimenni a reptérre. Salamanca. Itt is volt egyébként. Sétáló utcán át vezet le a buszpályaudvarra. Ott mennek a buszok. Erre jöttünk este, és ez az egykori El Bronx negyed. Igen, ott lesz a busz megálló, mert ott csinálják a hidat. Jöttem épületet nézni, de aztán láttam, hogy itt felkapott egy cipőt, és elvitte. Itt van a Dzsumbuj most nappali fényben. Ugyanúgy tele van szeméttel, hajléktalannal. Itt szálltunk le este. Itt valaki söpör, de szerintem az... hát nem tudom. Igen, szóval tehát leszálltunk a buszról, és itt meg tudom mutatni közelről, hogy a buszpályaudvar közepén megy a bicikliút. A buszrendszer az valóban fantasztikus Bogotában, csak alá tudom támasztani. Jöttünk egész a végállomásáig a piros csuklós busznak, majd szinte bármelyik busz, amelyik a reptér felé megy, megáll egy azoni egyen, nem is kellett menni semmit. Nagyszerű. De hogy is kezdődött mindez? Most megpróbáljuk a lehetetlen, és bemegyünk a hotelig egészen busszal. Így, hogyha a netes keresésem nem hazudik, akkor innen ez a 16-14-es számú, ez a Portal Eldorado fog minket elvinni a hosszú, piros, dupla csuklós buszokig. Úgyhogy most várjuk a buszt, és meglátjuk. Majd ha nem bírjuk, akkor kiugrunk valahol. És megyünk egy Uberrel. Megjött a busz, ezzel fogunk bemenni a piros metróbuszig, és nincs is rajta valóban leolvasó, így igen. Így valószínűleg akkor ez tényleg ingyenes, és innen elvisz minket a piros buszig. Nagyon érdekes Bogotában, hogy a világ legnagyobb BRT rendszere van itt, ami azt jelenti, hogy felszíni metrónak is hívják, és gyorsítósáv az a neve. Tehát külön saját buszsávban tud közlekedni, és gyorsan halad, nyilván nem olyan gyorsan, mint egy metró, de attól nagyon különleges, és már is fogjuk mutatni. Kifejezetten buszok részére készített út és aluljáró rendszeren megyünk oda a buszhoz, ahonnan majd fogunk indulni. Mindjárt átérünk a szép tiszta aluljárón, és keressük a piros csuklóst. A túloldalon szálltunk ki a 16-14-es ráhordó járatról, ami ingyenesen idehozott.
Kétszer két sáv van a busznak, de utána már csak egy sáv lesz, és teljesen el van kerítve a forgalomtól mind a két felén. És ezzel fogunk menni, hogyha elérjük, gyere, menjünk. Hát ez nem a miénk. Ez nem a mi buszunk, ez nem, ez San Mateóba. Egyszer eltérített a Tibor, nem oda megyünk. Mindjárt megnézem a számot. A beállók így külön vannak, és szerencsére nem ugortunk fel arra a buszra. Mert ez még nem a miénk volt. Jön a buszunk. És ez a H54-es lesz a miénk. Ettől van gyorsabb is, de... Oké. Hol vagy? Nagyon gyorsan leültek a fiúk, úgyhogy a Tibor ma nem tudott leülni, de le tudsz ülni. Ilyen megállók vannak a városban, ilyen kis külség. És ide már csak kártyával lehet bejönni. A két megálló között, a két oldal között megy a bicikliút. És ott most ki fog jönni mindjárt az úton. Aha, ott már lehet látni, hogy megy a két buszút között a bicikliút. Itt szálltunk le a buszról, ami egy park mellett van, ahol tele van csövessel, hajléktalannal és minden nyomorhoz kapcsolódó szaggal, szeméttel. Véget ért a 160 eurós kolumbiai járatunk, amit megmondom őszintén, egész végig vártam, hogy töröljenek, mert nem volt alkalmas az idő, szabadság miatt sem, meg sehogy sem. Végül nem törölték, minden ismerősöm törölve lett, a miénk megmaradt. Ennek ellenére fantasztikus lett, és megmondom őszintén, hogy Kolumbia az egyik kedvenc országom lett. Nagyszerű ország, fantasztikus, és még simán egy hetet biztosan, de még az is lehet, hogy 2 el tudnék itt tölteni. Mindenkinek ajánlom, fantasztikus, egészen elképesztő, nagyon-nagyon érdekes, nagyon-nagyon tetszett. Hát arról nem beszélve, hogy 160 euró per fő oda-vissza, az meg aztán mindenféleképpen csak emeli az útnak az értékét a szememben. Szeretem az erőtereket. Ha tetszett a videóm, akkor lájkold, hype-old, iratkozz fel, hogy ne maradj le a további tartalmaimról sem. Köszönöm szépen!